Köszöntöm Önöket, ez itt a Köztér, a Fehérvár Televízió közéleti magazin műsora, és köszöntöm stúdiónkban Varga Tamást, Székesfehérvár országgyűlési képviselőjét. Köszönöm, hogy elfogadta a meghívásunkat, és hát nagyjából mondhatjuk azt, hogy egy hónappal ezelőtt láthattuk itt vendégül a stúdióban, és hát azóta is számos változás történt itt Székesfehérvár vonatkozásában. Köszönöm szépen a meghívást, mindig örömmel jövök, és tisztelettel köszöntöm a nézőket. Hogyha átnézzük ezt az elmúlt egy hónapot, meg egy kicsit előre tekintünk, akkor valahogy nekem az az érzésem, hogy az idei nyár nem volt uborka szezonban, hogyha fogalmazhatok ilyen furmányosan, mert hogy folyamatosan történtek változások, hogyha csak az elmúlt hetekre gondolunk, akkor például a Kodolányiban is bejelentettek egy fontos együttműködést ugye a külügyminisztériummal, de hát számos egyéb turizmust érintő fontos momentum is történt az elmúlt egy hónapban. Igen, vendégünk volt Guller Zoltán vezérigazgató úr, a Magyar Turisztikai Ügynökség vezetője, és ez az alkalom lehetőséget teremtett nekünk arra, hogy egyrészt beszélgessünk a jövőről, és kicsit megnézzük, hogy a múltban mit tettünk együtt közösen Székesfehérvár turizmusáért. Ugye a járvány, azt gondolom, hogy ezt az ágazatot sújtotta leginkább, hiszen a kijárási tilalmak és a mozgások korlátozása természetesen nem csak elvette a kedvét az embereknek attól, hogy utazzanak, hanem lehetetlenné is tette. De Székesfehérvár az elmúlt 10 évben sokat fejlődött, és nem csak a város, hanem a turizmus is fejlődött. Nagyon sokan látogatnak ide, Visegrád után másodiknak lenni itt ebben a régióban, azt hiszem, hogy nem kis eredmény. Mind a kettő a királyokhoz köthető város, nagymúltú település. Tehát van mire büszkék lennünk. Sok panzió, szálláshely pályázott a turisztikai ügynökség által meghirdetett pályázatokra. Több mint 200 millió forint támogatás érkezett városunkba, és azt gondoljuk, hogy ha sikerül a negyedik hullámot kordában tartani, és sikerül rábeszélni a fehérváriakat is, amit szeretnék ezúttal is megtenni, hogy mindenki oltassa be magát, hiszen az egyetlen védekezési lehetőségünk az oltás, akkor a nyár is sikeres lehet, és egy sikeres turisztikai ősznek is nézhetünk elébe. Talán mutatja azt is az elmúlt 10 évnek a munkáját, vagy úgy alapvetően a stratégiát, ami mentén itt a turizmusban gondolkodtak a turisztikai szakemberek, az ágazat részvevői, vagy akár a városatják, a politikusok, hogy az Utazó magazinnak a díját, ami a közönség, az ide látogatók szavazata alapján alakult, a Székesfehérvár vihette el ezt, tehát ez is egy visszajelzés talán. Igen, és egy komoly visszajelzés, és egy komoly eredmény, hiszen messziről indultunk, be kell vallanunk, hogy messziről indultunk. Onnét indultunk, hogy Budapest és a Balaton között Székesfehérvár egy fél órás kávészünet. Hát igen, volt, hogy miért álljanak meg nagyjából. 15-20 évvel ezelőtt, és innét kellett fejlődnünk, és a vendégészakák száma is, és ez a díj is, amely komoly visszajelzés az utazóktól, azt mutatja, hogy jó úton haladunk. Természetesen van még tennivalónk, és ezen dolgozunk, és dolgozni is fogunk, ahogy eddig is. Az ágazatot kormányzati szinten, de hogyha jól tudom, városi szinten is támogatták. Igen, nagyon fontos volt, hogy a kormányzat is felismerte, hogy támogatásra szorulnak a szálláshelyek, a vendéglátók, nehéz helyzetbe kerültek a munkaadók és a munkavállalók is, és a város is természetesen felismerően ugyanezt saját pályázatokat nyitott meg, amellyel köszönjük szépen, hogy a fehérváriak is éltek, és tudtunk nekik segíteni. Ez tehát a turizmus, aztán az oktatás területén már érintőlegesen jeleztem, hogy a Kodolányival is az elmúlt időszakban történt előrelépés, együttműködés, szándék, törekvés. Igen, a külügyminisztérium a gazdája a diplomáciai képzésnek is. Nálunk működik egy diplomáciai akadémia, amely mind a kezdők, mind a már gyakorló diplomaták továbbképzését végzés. Pacsai Tomasi Csorsolya államtitkár asszony, aki ennek a felelőse a minisztériummal meghívásomra Székesfehérvárra látogatott, és meglátogattuk a Kodolányi Egyetemet.
ahol rektor úr és rektor helyettes úr fogadott minket, és beszélgettünk a jövőbeni együttműködés lehetőségeiről, hiszen szeretnénk ezt a programot kiterjeszteni, és egy start programmal kiegészítve megnyitni a középiskolák irányába, a középiskolások felé, és megkeresni azokat a gimnazistákat, középiskolásokat, akik esetleg a külügyi munka, a diplomácia, életpálya iránt érdeklődnek, és kedvet éreznek magukban ehhez, de nem tudnak sokat arról, mit is csinál egy diplomata, mi is a munkája, mit csinál egy nagykövetség, mit csinál egy főkonzulátus. És ebben a programban, amit el fogunk kezdeni ősszel, szeretnénk a fehérvári középiskolásokkal megismertetni ezt a világot. Tehát akkor itt azért egy izgalmas együttműködés válható, ami már a fiatalokat is megszólítja az ifjú generációt. Igen, én bízom benne, és kérem is a gimnazistákat, középiskolásokat, hogy amikor meghirdetjük ezt a programot, akkor jelentkezzenek. A programokról szót ejtettünk már, fejlesztésekről is mindig szívesen beszélgetünk, hiszen itt is mindig vannak eredmények. Legutóbb ugye Gorziumban jártunk együtt, ahol már gyakorlatilag a közönség élvezheti is az előadásokat, hiszen úgymond beüzemelték a színpadot, de nem csak Gorziumban valósultak meg fejlesztések. Igen, sikeres Pál utcai fiúk előadásokon van túl a gorziumi nyári színpad, aminek nagyon örülünk. És a Ciszterci Rendház, amely Szent István Király Múzeumnak otthont épületének régi szárnya befejezés előtt áll, szinte befejeződött a munka, már a próbaüzem zajlik, még az új fogadó részt, a látogatóközpont részt építik az építők, de a kiállító térben már elkezdődött a próbaüzem, hiszen ha szeretnénk egy komoly kiállítást megnyitni, akkor nagyon komoly feltételeknek kell megfelelni a kiállító térnek. Ez a munka már folyik, és megtekintettük a héten a Köztársaság mozi volt épületét, illetve a lebontott helyén épülő új mozi épületet, amely majd a Bazilika történeti kiállítóhelynek ad otthont, és mindenhol a munka a terveknek megfelelően halad, amelynek azt hiszem mindannyian örülhetünk itt Fehérváron. Ez is ugye egy nagy kormányzati támogatásnak köszönhetően valósulhat meg. Igen, mind a két fejlesztés, és az Aranybulla emlékmű és környékének fejlesztése is kormányzati támogatásból valósul meg, ha nem is éri el, de megközelíti a 10 milliárd forintot az együttes fejlesztési összeg. De ezzel az intézményi felújításoknak nincs vége, hiszen szintén azért, hogyha valaki a vasútállomás tájéken közlekedik, akkor látja, hogy a Kodály iskola is folyamatosan szépül. Igen, én is elkanyarodom arra, hogyha a Fehérvár annak azon a részén járok, és örömmel látom, hogy épül a Kodály gimnázium, azt is örömmel látjuk, hogy a Ciszter gimnázium is épül, kormányzati döntés van, hogy a második, harmadik ütemben folytatódhat is a munka, így nem kell félbehagyni, és megépülhet nem csak a tornacsarnok és a konyha és az ebédlő rész, hanem megépülhet az első és második szint a 12 tanteremmel. Igen, mert hogyha ott le kellett volna állni, leszerelni a munkásoknak, akkor azt talán drágított is volna ezt az egész folyamatot. Minden bizonyos, hogyha egyszer le kell vonulni az építőknek, akkor az is egy költség, ha vissza kell vonulni, az egy másik jelentős költség, és hogyha egy épületnek a földszintjét megépítjük, és nem építjük az első és második emeletet meg, akkor valamivel le kell fedni, akkor amikor folytatjuk, azt le kell bontani. Én azt hiszem, ez így lesz kerek és egész, és azt gondolom, hogy mindannyian örülünk, hogy ez a nagymúltú gimnázium is megújul. Nyilván ez sokakat érint, meg sokakat érdekel is, akinek oda jár a gyermeke. Aztán vannak olyan fehérváriak, akiknek mondjuk már kirepültek a családi fészekből a gyerekeik, de mondjuk például az utak, a különböző közlekedési útvonalak, az azt hiszem, hogy egy olyan téma, ami valóban mindenkit érint. Igen, folyamatosan a Sára Gyula programon belül is folyamatosan újulnak meg Székesfehérváron az utak, utcák, parkolók, most éppen a Sarló utca, és természetesen a Fehérvárra be- és elvezető fő közlekedési utak fejlesztésén is dolgozunk, a Komárom
fejlesztése kormányhatározatban is szerepel a Komárom-Székesfehérvárral összekötő út, amely majd M81-es néven köti össze ezt a két várost, aminek a lényeges eleme számunkra az, hogy lesz egy negyedik székesfehérvári lehajtó-behajtó az M7-esről, az autópályáról. Ennek a környezetvédelmi tanulmánya és megvalósíthatósági tanulmánya most készül, és természetesen dolgozunk az Osan körforgalmon is, amit nagyon-nagyon sokszor megkérdeznek, hogy és mikor lesz abból valami. Én azt az ígéretet bírom Mosóczy László államtitkár úrtól, hogy ebben az évben el tudjuk kezdeni a papírmunka, a tervezés és a környezetvédelmi tanulmány engedélyek beszerzése után az Osan körforgalom bővítését, turbósítását, amely azt gondolom, hogy ha meg nem is oldja, de sokat fog segíteni azon a csúcsforgalmi időszakokban a környék közlekedésén. A végleges megoldást majd ez a bizonyos negyedik autópálya lehajtó jelenti majd. Igen, de mondjuk a város szempontjából kiemelkedő például déli összekötő építése, és ott azért már lehet látni folyamatosan. Igen, már aszfalt is van, egy bizonyos részein már aszfaltot is látunk, tehát valóban út épül. És azt hiszem, hogy aki állt már a Horváth István utcai úti piros lámpánál, és várta, hogy elkanyarodhasson jobbra, az értékelni fogja, hogy korábban elindulhat majd a Seregési út irányába, a Sárbogárdi út felől, és azt hiszem, hogy az is nagyon fontos lesz a város szempontjából, hogy egy olyan terület táródik fel ezzel a déli összekötővel és a rámerőleges utakkal, amelyek szintén megépülnek, amely eddig el volt zárva a forgalom elől, és egyrészt a közlekedést is könnyebbé tesszük, másrészt ezen a területen fejlesztések indulhatnak meg, amelynek azt hiszem mindannyian örülhetünk majd. Maradjunk egy kicsit még a közlekedésnél, hiszen itt is volt egy fontos döntés. Székesfehérvár ugye 12 darab teljesen elektromos meghajtású szóló buszra pályázott. Ezt nem is olyan régen jelentette be Cserpalkovics András polgármester a közösségi oldalán, de hát ezzel a témával mi már foglalkoztunk itt többször, hiszen voltunk kint az Ikarusznál látogatóban, az ITM keretében szervezett programtájéken. Mit tud elmondani, milyen információi vannak önnek, hiszen biztos van egy-két bennfentesebb információ. Igen, foglalkoztunk is ezzel a kérdéssel, és ki is próbáltuk a próbaüzemen lévő elektromos buszt, amelyet az Ikarusz gyártott, és nagyon örülünk annak, hogy a kormány bővítette a zöld busz programra szánt költségkeretet, és Székesfehérvár 12 elektromos buszt kap majd a következő évben a pályázat keretében, amelyhez természetesen a város az önerőt vállalja. És anélkül, hogy titkokat elárulnánk, bízunk benne, hogy ezek a buszok olyan buszok lesznek, amelyek Székesfehérvártól nem messze készülnek. Amelyek kötődnek Fehérvár nagymúltú buszgyártásához. És akkor így kerek és teljes lesz az egész, lesz környezetkímélő, környezetbarát zöld buszunk, új 12, és ezzel egy újabb lépést tehetünk a még környezetbarátabb Székesfehérvár felé. Azt, hogy ugye megemelte a kormány több mint négyszeresére ezt a támogatási formát, ez jelzés is, hogy ekkora volt az igény egyébként? Hát jelzés, hogy azt is, hogy nagy az igény, és jelzi azt is, hogy a kormány komolyan gondolja, hogy elindulunk, fontos lépéseket teszünk a klímasemlegesség felé. Van ilyen program Székesfehérváron, hiszen szintén a Fehérvár Tüzelet programról, akár ami elkészült ugye a palotavárosi tavaknál a beruházásról, vagy akár a sóstó rehabilitációja, az mind szorosan ehhez kötődik. Igen, hát azt gondolom, hogy a fehérváriak tudják, látják, hogy komolyan gondoljuk, hogy zöld várost szeretnénk, ehhez még hozzátenném az alsóvárosi rétet, amelyet azért vásároltunk vissza. Hogy ne lehessen építkezni, hiszen ez a palotaváros tőszomszédságában van ez a terület, amely most egy zöld terület, itt erdőt fogunk telepíteni, és a Fehérvár Tüdeje programmal bővítjük a zöld felületet, de óriási lépés az is, hogy nincs üzem, nincs gyár, és nincsenek kémények.
Aki követi az önközösségi oldalt, ott is lehet látni, hogy folyamatosan azért mindig felmerülnek olyan témák, erőkerülnek olyan témák, amik mondjuk a lakossági visszajelzésekből érkeztek önhöz. Mire kíváncsi, vagy milyen problémákkal találkozik a fehérvári lakosság? Sokan kérték és kérdezték, hogy tudunk-e tenni valamit azért, hogy a Pozsonyi úton, Nagyszombati úton is még sorolhatnánk székesfehérvári utcákat és utakat, ne legyen óriási száguldozás. Én kértem Kovács Zsolt kapitány urat, hogy tegyünk annak érdekében, hogy mindenki visszafogottan és a kihelyezett tábláknak megfelelően 30-al, 40-nel hajtson, hiszen egy lakóövezetről beszélünk. Én örülök, hogy a fehérváriak figyelnek egymásra, figyelnek a forgalomra, és köszönöm szépen a visszajelzéseket, köszönöm a megkereséseket, és igyekszem segíteni minden hozzám fordulónak minden ügyben. Nyilván voltak még itt a közélet vonatkozásában is az elmúlt hónapban azt hiszem, hogy meghatározó témák, például ugye lehet számítani egy népszavazásra is. Igen, a gyermekvédelmi törvény, amit hoztunk, hát folyamatosan tűz alatt van, és folyamatosan tűz alatt vagyunk mi is. Én bölcsész voltam, és az én tanáraim, amikor angol irodalom történet órákon ültünk, nagyon fontosnak tartották, hogy a Shakespeare művet olvassuk el, és ne a Shakespeare-ről szóló könyveket először. Tehát először olvassuk el a művet magát. Én is azt szeretném tanácsolni mindannyiunknak, hogy először a törvényt olvassuk el, és utána róla szóló híradásokat, hiszen az a legfontosabb forrás. Én végigolvastam újra, még többször, mint a szavazás előtt, és egy szó nincs benne arról, amiről beszélnek, kizárólag a gyermekek védelméről van szó, és ezt szeretnénk, hogy a Magyarország egy népszavazás keretében erősítse meg, hogy nem szeretné, hogy 18 év alatti gyerekeket bárki ellenőrizetlen szervezetek az iskolában felkeressenek, és nekik bármiféle szexuális felvilágosítást, propagandát mondjanak és terjesztenek, hogyha a szülők úgy gondolják, hogy szüksége van a gyermeküknek szexuális felvilágosításra, ez a szülők jogosítványa. Ez egyébként nem csak a magyar törvények szerint, hanem az Európai Unió jogszabályai szerint is így van. Na akkor ezek szerint gondolom, hogy mások nem olvasták el a törvényt. Én azt gondolom, hogy nem olvasták el. Igen, azt gondolom, hogy nem olvasták el, és akik nem olvasták el, állítanak róla mindenfélét, és aztán akik szintén nem olvasták el, azt veszik alapul, amit róla, a törvényről olvastak, és nem pedig amit a törvényben olvastak. Ennyit a törvényről. De szerintem egy másik hasonlóan fontos és fajsúlyos téma, hogyha a híradásokat figyeljük, akkor biztosan ön is értesült róla, hiszen a külügyminisztériumnak, sőt szerintem Szijjártó miniszter úrnak is számtalanszor fölteszik a kérdést a Pegazus ügy kapcsán. Igen, a Pegazus ügy kapcsán feltett kérdésekből is arra lehet következtetni, hogy akik a kérdéseket felteszik, vagy túl sok James Bond filmet néztek, vagy túl sok kémregényt olvastak. Én is szeretem John le Carré műveit, de a fikciót a valósággal nem keverném össze, és én azt ajánlanám mindenkinek, hogy maradjunk a tényeknél. Pintér miniszter úr is, és Szijjártó Péter miniszter úr is nyilatkozott ebben az ügyben, és határozottan elmondták, hogy Magyarországon az ilyen típusú információ gyűjtés kizárólag a jogszabályok és a törvények szerint és alapján történt, történik, és így is fog történni. És azt gondolom, hogy ez minden országban így van rendjén. Ezekről a dolgokról, ha körülnézünk a világban, akkor egyik országban sem beszélnek részletesen, a törvényeket be kell tartani, mi betartottuk és betartjuk.
És az, én azt ajánlom mindenkinek, hogy a miniszter urak nyilatkozatát olvassa el, hiszen az a mérvadó ebben az ügyben. Milyen fontos üzenet lehet még a nyárra? Az mondjuk a harmadik oltás is szintén egy fontos momentum, sőt, ugye augusztus 1-ével Magyarországon el is indult a harmadik oltás. Azt tudjuk a szakemberek elmondása alapján, hogy az egyetlen védelmet bármiféle mutánsról beszélünk, csak az oltás jelenti, és valóban megnyílik Magyarországon a harmadik oltás lehetősége, különböző kombinációkat ajánlanak a szakemberek. Én azt kérem mindenkitől, hogy fontolja meg, azoktól is, akik még eddig egy oltást sem vettek fel, és azoktól is, akik két oltáson túl vannak, és túl vannak a körülbelül 4 hónapos türelmi időn, hogy fontolják meg a harmadik oltás felvételét. Maradjunk az élen, hiszen az élen vagyunk, és maradjunk védettek a jövőben, és hiszen ez biztosítja, hogy így élhessünk, ilyen szabadon élhessünk, ahogy most élünk. Köszönöm szépen, hogy itt volt velünk, és hát nyilván ide várjuk majd szeptemberben is. Köszönöm, hogy köszönöm itt szépen. Volt. Nézőiknek pedig köszönöm a figyelmet, köztérrel legközelebb egy hét múlva jelentkezünk itt a Fehérvár Televízióban. Kellemes időtöltést, viszontlátásra!